Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Én most kitaláltam valami újat. Képzeld el, hogy te vagy egy jó, ügyes boszorkány, vagy egy tündér, és megvan a varázs erőd. Mit tudnál most varázsolni az életedben? Ezt megnézzük ennél a jóslásnál. Mielőtt erre rátérnék, szeretnék a bolygók állásáról valamit mondani, hiszen ennek van hatása, befolyásolják az életünket. A mai napon, tehát október 18-án Merkur bolygó és Jupiter bolygó megáll. Így most megállnak az események. És holnaptól, tehát október 19-től előre mozognak. És az kihat rád, kihat mindenkire, előre mennek az események. Merkur hatása alatt lesznek cselekvések, vagy jön egy hír, az is lehet, hogy kapsz egy szerződést. Jupiter bolygó hatása alatt ott a szerencse, hiszen Jupiter bolygó az a szerencse bolygója, azon kívül ad lehetőségeket. Ami Jupiter bolygó hatása alatt még történhet, ez egy bírósági ügy. A jelenlegi helyzetedre itt ez a négy boszorkány utal. Itt megvannak a kapcsolatok. A képen látható a tűz eleme. Itt valami lelkesít benneteket. A négyes szám azt jelenti, hogy mennyire fontos a biztonság érzete. De mielőtt itt előre mennének a dolgok, valamit el kell hagyni. Mégpedig azt a helyzetet, ahol te szorongva érezted magadat. Ezek lehetnek érzelmek is, mint például félelmek vagy bizonytalanságok. Ennél a jóslásnál először is megtekintjük azt, minek vagy kinek kellene hátat fordítanod, mert ez most nem fontos. Itt ez a kála virág utal az ártatlanságra, a tisztaságra, vagy azt is jelentheti, hogy tisztázni kellene valamit. Itt van a levél, és a nap szintén azt jelenti, hogy rendez valamit az életben. De mivel mondtam, ez most nem fontos. Nem kell most írni senkinek. Nem kell neked itt most tisztázni valamit. Lehet, hogy fordítva van, másoknak kellene veled tisztázni valamit. Légy visszahúzódó, nem kell cselekedni, minden jön úgy magától. És hova fektetheted be az erődet, a varázs erődet? Mi valósítható meg az életedben? Erre utalnak a következő kártyák. Itt ez a fa azt jelenti számodra, hogy valahol szeretnél legyökerezni. Az lehet a hivatásod, az lehet egy lakhely, az lehet a párkapcsolat is. Itt kell a biztonság érzete. Amikor mondhatod azt, igen, most ide elérkeztem, itt le tudok gyökerezni, mert ez ad erőt számomra. Vagy van egy megnyugtató hatása, az lehet a természet is. Amit ez a kép még itt jelent, a föld elemét. És a föld eleménél reális dolgokról van szó. Tehát egy álom megvalósulhat.
És itt ezen a képen érezhető is ez az álom, hiszen itt a hold energiája van. És a hold uralkodik az érzelmek, a vágyak, a remények és az álmok felett. Azt is jelenti ez a kártya, hogy légy inkább visszahúzódó. Te képzeld el azt, amit szeretnél elérni. Mi az álmod? Mert ez most megvalósulható, és itt látható az uralkodó nő, az azt jelenti, te uralkodsz most a helyzet felett. Ami még várható a közeljövőben, egy látogatás. Hiszen itt a képen látható, hogy rendezed a házat, a ház körüli dolgokat, tisztítod a lakásodat, és itt nyílik egy ajtó, valaki jön hozzád, és itt ez a tűz utal a melegségre. Tehát arra számíthatsz, hogy valaki szeretne meglátogatni téged, mégpedig jó szándékokkal. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!